nyilván kardiológiai betegségeket okozhat a stressz hosszú távon, és ezzel sokan nincsenek tisztában, vagy nem teljesen kötik össze, hogyha mondjuk sokat stresszelnek, és most nem csak egy vizsgai időszakról van szó, de vannak olyan habitusú emberek, akik hajlamosak szorongani, meg az egész életünkben sok helyen kell ugye megfelelni, munkahelyeinken teljesíteni. Ezek a fajta szorongások, ezek bizony okozhatnak kardiológiai kórképeket, magas vérnyomás, szívritmuszavarra, tahikardiára hajlamosíthatnak. Tehát érdemes ezekre is mindig ránézni, mielőtt gyógyszert kezdünk el adagolni egy páciensnek. Többek között rengeteg betegségnek az oka, hogy nem tudunk lelazulni. Tehát például a relaxáció megtanulása, vagy az önismeret elindítása, hogy ismerjük meg az érzéseinket, a konfliktusainkat meg tudjuk beszélni, hogy le tudjunk egy kicsit lazítani a nehéz munkahelyi szituációk után. Ezek szerintem nagyon fontosak és ide tartoznának, hogy ezekkel egy kicsit jobban megismerkedjen az ember.